Izgalmas nap volt a mai a kolozsvári világbajnokságon. Vegyes párosban és sprintben osztottak érmeket. Utóbbiban egy magyar és egy szerbiai versenyző jutott el a hajráig. Zavarko Vilmos az első fordulóban megszenvedett a szlovák Nemcsek ellen, de további lépett. A következő nehéz ellenfele a negyeddöntőben várt rá az ifjúsági egyéni világbajnok személyében, de a cseh Jan Bina sem bírt vele. Ezt követően az elődöntőben az olasz Wolfgang Blast múlta felül, majd a fináléban a német Axel Schondelmeier ellen nyert, és megvédte a címet, ami eddig csak neki sikerült. Az elején nehezebben indult, és úgy végére csiszolódott be a játékom, mi a végén tudtam hozni a legnagyobb eredményeket. Hát sajnálom, hogy nem dőtt meg a világcsúcs, utolsó előttire pedig nagyon szépen eltaláltam, és csak 8-as lett. De az a fontos, hogy nagy fölénnyel sikerült a végén megnyerni, és nagyon boldog vagyok. Az óbecsei Zavarko az egyetlen játékos, aki minden VB-n, amelyen részt vett, nyert érmet a sprint számban. Vilmosnak mindegyikből van 2-2. Ugyanebben a számban, de a női mezőnyben Méhész Anita jutott el az éremszerző helyig. Az elődöntőben a későbbi világbajnok horvát Ines Maricsicstól kapott ki, és megszerezte első érmét ebben a számban. Borzasztó boldog vagyok, hogy érmet szereztem. Szerettem volna, hogyha ez az érem egy kicsit fényesebb, de most ennyit sikerült összehoznom, így is végtelenül örülök. A csapatban kétszeres világbajnok Méhész egyéniben is ott lehet a dobogón, ugyanúgy, mint Zavarko is. A versenyszám szombaton zárul.